Sziasztok! A mai videóban Araf Kuang Catalysis című könyvéről lesz szó. Elsőként a szerzőről mesélnék egy keveset. Araf Kuang, azaz Rebecca Kuang 96-ban született Kínában, 4 éves korában költöztek az USA-ba. Egyébként csak azért rövidíti így a nevét, hogy Araf Kuang, mert először így látta, hogy J.K. Rowling, S.A. Chakraborty és még néhányan mások, V. Schwab például, és szimplán azt gondolta, hogy hát ez a trendi, ez a menő, kicsit sem azért csinálta így, mert ugye sokszor felszokott az merülni, hogy a női írók a keresztnevüket elhájdolják, hogy jobban kelendőek legyenek a könyvek. Ez egy picit szomorú tény, de ő állítása szerint semmi ilyesmi nem volt az indokai között, egyszerűen csak úgy gondolta, hogy ez a szokás, és ezért kezdte ezt használni, most pedig már ragaszkodnak hozzá, mert ugye a keresőmotorok és mindenféle így működik, szóval logikusabb, hogyha Araf Kuangként megy tovább. Az írónő nagyon edukált, nagyon tanult, nagyon iskolázott, Georgetown Egyetemen nemzetközi történelmet tanult, Cambridge-i és Oxfordi Egyetemen Kína hadászatáról, történelmi traumáiról tanult, a Yale-en pedig PhD képzést végez, kelet-ázsiai nyelvek területen. Az első könyve a Mágháború, ami egyébként egy történelmi fikció, rengeteg díjra jelölték, néhányat meg is nyert egyébként ezek közül, és a könyvsorozatból egyébként filmet is terveznek készíteni, legalábbis a jogokat megvásárolták, arra nem találtam információt egyébként, hogy most a forgatás az hol jár, milyen szinten. Egyébként ezt az első regényét, a Mágháborút úgy írta, hogy iskolák között volt, és egy ilyen úgynevezett gap year-t, nem tudom magyarul, hogy fordítjuk, egy ilyen üres évet tett, amikor nagyon kereste önmagát, nem tudta, hogy mit szeretne, hogy szeretne, hova tovább, és akkor ment ki Kínába, és ott tanult meg anyanyelvi szinten beszélni kínaiul, és ez volt az első alkalom, amikor a nagyszüleivel is tudott végre beszélgetni, és hát úgy volt vele, hogy ez az egy év ne teljen haszontalanul. Először arra gondolt, hogy ő most megtanul valamit, és hogy ez a kódolás, programozás, ez ilyen hasznos tudásnak tűnik. 3 napig bírt a szegény, aztán felhagyott vele, és valahogy elkanyarodott inkább a regényírás felé, mert hogy az egyszerűbbnek tűnt, ezek az ő szavai, és akkor ezzel kezdett foglalkozni abban az évben. Azóta egyébként több regénye is megjelent, ugye a Mágháború egy 3 részes sorozat, de megírta a Bábel című könyvet is, ami New York Times bestseller lett. A könyveiben erősen foglalkozik morális, szociológiai dilemmákkal, de egyébként klímával, gazdasággal, sporttal, rasszizmussal, nyelvészettel, tényleg rengeteg minden érdekli. Az írás mellett egyébként rajzol és fest is, mert ez egy olyan kreatív folyamat, ahol nem támasztanak felé elvárásokat, tehát hogy ott nyugodtan tud hibázni. Valaha az írás is így indult egyébként neki, hogy a nagyszüleinek a történetét akarta megírni, illetve hát az ő háborús, második világháborús traumáikat, de nem egészen úgy alakult, meg a nagyszülei nem is feltétlenül szerettek volna egy ilyen bibliográfiát magukról, és ezért ment el inkább ilyen fantasztikus irányba, viszont tényleg először neki ilyen terápiás jelleggel tűnt ez az írás, tehát hogy nem voltak ezzel ilyen nagyon hosszú távú céljai feltétlenül, de ma már ugye íróként dolgozik, tevékenykedik, egyébként tanul is továbbra is, de a festészet meg a rajzolás az, amiben ugye nyugodtan hibázhat, mert ott nem támasztanak felé elvárásokat. Úgy fogalmaztam meg, hogy szerinte a sikeres író abban rejlik, vagy azok a sikeres írók, akik csendben meg tudják figyelni a körülöttük zajló eseményeket. Tehát, hogyha van valamilyen történés, akkor ők azt jól meg tudják vizsgálni, darabjaira szedni, analizálni, és aztán újra összerakni ezeket a darabkákat, és akinek ez a skillje, ez megvan, ő fog tudni sikeres könyveket írni. Nekem egyébként ez a hozzáállás nagyon tetszik, mert én is ez a háttérben inkább csöndben vagyok és figyelek típusú ember vagyok. Nem azt mondom, hogy könyvet fogok írni, csak ezt, amit így elmond, a könyvein keresztül szerintem nagyon jól visszakapjuk Araf Kuangtól.
Mindenképp szeretnék spoilermentesen, de spoileresen is beszélni a könyvről, szóval ezt most így 2 szekcióba szedem. Ha nem olvastad a könyvet, akkor értelemszerűen a spoilermentes verzióig érdemes hallgatni, ha pedig már olvastad, és kíváncsi vagy, hogy én hogy éltem meg ezt a könyvet, akkor a spoileres verziót is nyugodtan hallgassd meg. Szóval a cím Katavasis, vagy Katavasis, egyébként többféleképpen ejtik, és még az írónő is mondta, hogy rengetegféle kiejtés létezik, de ő a Katavasis kiejtést használja. Ez egy görög szó, és azt jelenti, hogy a hős leszáll az alvilágba. Ez a könyv róla és a férjéről szól egyébként. Egy romantikus történetnek indul, de ne kapcsoljatok el, aki nem szereti a romantikát, mert abszolút nem ez sült ki belőle, de ő így indult neki, hogy egy romantikus történetet kezd el írni kettejükről. Igazából náluk, amikor jelentkeztek a PhD képzésre, elkezdték, óriási reményekkel, álmokkal álltak neki az egésznek, és nagyon-nagyon várták egyébként a képzést. Viszont amikor elkezdték az első fél évet, akkor a férjem, aki akkor még csak a párja volt, súlyos immunbetegséggel küzdött, és az első fél évükre ez nagyon-nagyon rányomta a bélyegét. Nagyon sokat voltak távol az iskolától, ezért nagyon nehezen érték magukat utol, és tényleg egyszerűen megtapasztalták azt, hogy nagyon izgalmasnak tűnt ez az akadémiai élet, de kicsit sem olyan egyszerű. És ezt az első fél éves traumát írta meg végül is ebben a könyvben. Ez azért az alapgerincét adja az egész történetnek, de nem egy ilyen romantikus történet a vége ennek, hanem sokkal több. De elsőként felolvasom nektek a fülszöveget. Alice Lowe egész életét arra tette föl, hogy a mágikus tudományok legismertebb alakja legyen. Mindent feláldozott a célért. A büszkeségét, az egészségét, a szerelmi életét, és bizony az épelméjét is. Mindezt azért, hogy a világ leghatalmasabb mágusával, Jacob Grimes professzorral dolgozhasson a Cambridge-i egyetemen. Aztán a professzor egy mágikus balesetben meghal, és a baleset talán Alice hibája. Grimes a történések következtében a pokolba került, Alice-nek pedig feltett szándéka utána menni. A férfi ajánlásán múlik ugyanis a lány jövője, akinek még halál sem állhat útjába, ha az álmairól van szó. Csak hogy van egy kis gond, Peter Murdoch, Alice nagy vetélytársa, pontosan ugyanerre az ajánlásra pályázik. Orpheus és Dante iránymutatásaira hagyatkozva, podgyászukban pentagrammáikhoz elegendő krétával, Alice és Peter nekivág a pokolba vezető útnak, hogy az egyetemen töltött évek gyötrelme ne legyen hiába való, és megmentsék a férfit. Azonban a pokol nem olyan, mint a könyvekben, és a mágia sem megoldás mindenre. Ráadásul Alice és Peter múltjában van valami, ami végzetes szakadékot nyithat közöttük, vagy épp szövetségé kovácsolhatja őket egy olyan harcban, amely túlmutat mindkettejükön. Na most a fülszöveg szerintem egyáltalán nem adja át elég jól, hogy itt nem a pokoljárás a lényeg. Legalábbis az én olvasatom szerint ez csak egy gerinc, amire Kuang fel tudta fűzni az egyéb mondani valóját, amiből akadt neki bőven. Én 3 részre szedtem a történetet, ahogy meg tudtam fogni. Egyrészt van a társadalmi, morális, filozófiai dilemmákat feszegető rész, van edukatív rész, és van valamennyi érzelem is benne. Ezek folyamatosan keverednek, de szerintem ez a 3 jelenti igazából a fő mondani valóját, a fő lényegét ennek a könyvnek. Tehát az első, amit így kiemelnék a könyvből, ez amikor társadalmi, morális, filozófiai, mindenféle dilemmát feszeget az írónő. Például az akadémiai közeget azt nagyon alaposan górcső alá veszi. Kiemeli a tanár-diák viszonyt, hogy milyen ez, milyen lehet, milyen az, amikor a tanárod igazából kísérleti patkánynak használja a diákjait, hogy ez mennyire oké, ha én beleegyezek ebbe, akkor már nem olyan rossz, meg igazából mindketten egy cél felé vezettek, tehát mindketten ugyanazt a témát szeretnétek feszegetni, szeretnétek, ha egy kutatás teljesülne, és minél több információval gazdagodnátok, de ebben a helyzetben te ki vagy használva, ki használnak téged? Vagy a nők helyzete a tudományos világban? Ez is egy abszolút érdekes kérdés, hogy mennyire fogadjuk el a nőket a tudományos világban. Engem nagyon megfogott az a rész is, ami arról szólt, hogy kemény munkával szerezhetsz
meg csak értékes dolgokat. Tehát, hogy amit nem kemény munkával értél el, az nem értékes. És hogy egyébként miért, vagy hogy ez tényleg így van-e, és ezt vajon csak magadra vetíted? Tehát, hogy magaddal szemben állítasz ilyen elvárásokat, hogy neked kell keményen küzdeni valamiért, és ha nem küzdöttél meg keményen valamiért, akkor az értéktelen, vagy mások felé is ugyanez az elvárásod, tehát hogy más is küzdjön meg keményen, és ne essen minden az ölébe. Tehát, hogy ezek annyira ilyen elgondolkodtató esetek szerintem, hogy tényleg egyébként miért baj az, ha valami könnyen megy? Vagy hogy a holtaknak vannak-e jogaik? Ez is egy ilyen érdekes kérdés volt. Szintén tetszett még az a gondolatmenet, hogy haragudhatsz-e valakire azért, mert nem értékel téged, vagy nem úgy értékel téged, ahogy te azt szeretnéd. Ezért van jogod haragudni a másikra? Vagy például mit tesz veled, ha egy tekintély személy figyelmet szentel neked? Mi történik akkor, hogyha mondjuk ez a figyelem ez megszűnik, te hogyan reagálsz, hogyan érint téged? Szóval nagyon sok ilyen elgondolkodtató, gondolatébresztő, thought-provoking mondat volt benne, amikor én nagyon sokszor megálltam, és tényleg így én is elkezdtem gondolkozni ezeken a kérdéseken, hogy én vajon mit gondolok ezekről. Aztán jön az edukatív rész, ugyanis ez a nő egy zseni. Az előbb ugye felsoroltam, hogy mennyi iskolát elvégzett, és sokszor éri szegényt az a támadás, hogy ő ezzel mennyire kérkedik. Na most nem tudom, ti hogy vagytok vele, de ha Yale, Oxford, Cambridge egyetemeket elvégeznék, valószínűleg én is kérkednék ezzel, mert nem csinálja meg mindenki, és bőven van mire, de tényleg látszik, hogy ő ezeket a tudásokat felhasználja, amiket az egyetemen szerzett, és én nagyon-nagyon élveztem, ahogy ezeket az információkat beleszőtte. Most példának okáért, mert ezt is egy kicsit fantazinak mondják, vagy Dark Akadémiának, de a Force Wing, amit ugye nagyon szeretek, az egy az egybe egy fantazi, tehát hogy ott nincs a való világgal kapcsolat, és minden, amit ott felépített Rebecca Yarros, az egy kitalált dolog. Tehát azok ugye nem értelemszerűen nem léteznek a mai világban. Utalhatnak dolgokra, például a kódex, a Bibliára, vagy a Koránra, stb., de hogy mégsem arról van szó. Itt viszont számomra nagyon-nagyon érdekes volt az, hogy mindenféle matematikai, meg fizikai modell, geometriai dolgok, amiket behozott, az a való életben is létezik. Tehát, hogy amit elolvasok, azzal tényleg több leszek. Tehát nem csak az, hogy szórakoztat, hanem tanít is. És nekem ez abszolút nagyon-nagyon tetszett. Én imádtam ezt az egészben. Több interjút is meghallgattam az írónővel, és az kiváltképp tetszett. Ugye a könyvben a mágia rendszer az így a logikára van felépítve. És egy alkalommal egy vacsorára meghívtak magukhoz több ilyen logikával foglalkozó ismerősüket, ugye az egyetemről egy csomó mindenkit ismertek, és elhívták azokat az embereket, akiket tudták, hogy ezzel foglalkoznak, és egyébként pitchelte is őket előre Kuang, tehát elmondta, hogy szeretné, hogyha jönnének olyan logikai dilemmákkal, amit fel tudna használni a könyvébe, itt a mágia rendszerhez. És mivel Kuangról tudják, hogy nagyon jó szakács, ezért mindenki lelkesen jelentkezett és megjelent ezen az estén, és tényleg mindenki izgatottan hozta a saját ötletét, hogy mit gondol, hogy mit lehetne felhasználni. Nagyon tetszett, és tényleg nem akarok minden ilyen információt ellőni, csak egy pár példát, hogy hát ha vagy meghozza a kedveteket, vagy el tudjátok dönteni, hogy titeket ez abszolút nem érdekel, mert ez egy olyan könyv, amit nem ajánlanék mindenkinek, tehát nem fog mindenkinek tetszeni, hogyha titeket ezek a kérdések, vagy ez a stílus titeket nem érdekel. Például az egyik ilyen dilemma, ami így benne volt a könyvben, és én erről nem tudtam, ez nyilván az én szegénységi bizonyítványom, de most megtanultam, és tényleg teljesen izgalmas volt, hogy létezik ez a 7 Millennium Problems, amit a Clay Mathematics Institute 2000-es években, vagy talán pont 2000-ben 7 megoldatlan matematikai problémát állított fel, illetve gyűjtött össze, és mindegyiknek a megoldására $1 millió fizetnek. Nyilván ezek ilyen nagyon nehéz, nagyon bonyolult, évtizedek óta senkinek sem sikerült bebizonyítani típusú problémák, kivéve az egyiket, a Poincaré-féle körmodellt, ezt ugyanis néhány évvel ezelőtt Grigori Perelman bebizonyította, és ő meg is kapta ezt a díjat, tehát hogy a 7-ből már egy ilyen problémát megoldottak, de nekem ez teljesen új információ volt, és nem tudom, valahogy nekem annyira ilyen
fascinating, izgalmas tényleg, hogy ennyi új tudással gazdagodom, hogy imádtam. Vagy elég gyakran megjelennek ez a logikának a legalapabb gondolatai, amikor azt mondom például, hogy ez az állítás hamis. És nyilván így egy ponton majd eljutsz a végeredményig, de én imádtam. Tényleg alapvetően a könyveket nyilván az ember úgy szereti olvasni, hogy olvassa és halad vele, de én imádtam azt, hogy ilyenkor megállok, és én is elkezdtem gondolkozni, hogyha ez az állítás hamis, akkor ez az állítás igaz, akkor hamis, igaz? Szóval lehet, hogy csak én vagyok ilyen nagyon, nem tudom, stréber, de én teljesen élveztem ezt a pluszt, mert egyszerűen ilyen könyvet még nem olvastam. Nekem ez volt a legkülönlegesebb olvasmány élményem valaha. Jó pár interjút meghallgattam az írónővel, és szintén érdekes volt, hogy kiemelte, főleg az akadémiai közegben mekkora a versengés, és nyilván mindenkiről csak azt látod, hogy itt publikált, ott adott elő, ilyen disszertációt csinált, stb. De ugye a bukásairól senki nem beszél. Arról senki nem beszél, hogy hány beadott dolgozatát, tanulmányát utasították el, és hogy ez ugye milyen feszültséget tud okozni, amikor te azt tapasztalod, hogy téged elutasítanak, más meg mennyire sikeres, de közben a háttérben ott van, hogy őt is valószínűleg többször is elutasították, csak nyilván arról senki nem beszél. Az a rész is nagyon tetszett, amikor Alice kifejti, hogy ő azért választotta az akadémiai irányt, mert nagyon szeret gondolkodni. És nem mindenben, de nagyon-nagyon sok ponton tudtam Alice-szel, ugye a főszereplővel kapcsolódni, szóval ez is nagyon tetszett, mert én is szeretek így elmélkedni, meg amit a videó elején is mondtam, hogy elemezni, darabokra szedni, átgondolni, analizálni, tehát hogy ez nekem alapvetően is így működöm, de igazából szeretem is csinálni, szóval tényleg tudtam Alice-szel azonosulni. Most csak pár dolgot emeltem ki így az érdekességek tekintetében, vagy az ilyen logikai, meg egyéb példák tekintetében, de nem kell ezektől félni. Szóval a karakterek is van, hogy elmagyarázzák a részleteket egymásnak. Nem mindig. Van, aminek neked kell utána járni, ha szeretnél. Tudod anélkül is olvasni, én azt gondolom, hogy ki tudod hagyni, ha nem nézel ezeknek utána, de abszolút nyilván a megértéshez hozzáad, tehát hogy segíti, hogyha tudod, hogy miről van szó, meg szerintem élvezetesebb is, és bevallom, én ezt az extra kutató munkát én nagyon-nagyon élveztem. Szóval számomra a pokoljáráson kívül, ami tényleg csak az alapgerincet adja a történetnek, amire felfűzi a milliónyi mondani valóját az írónő, főképp mondom ezek az akadémiai dilemmák, ezek a filozófiai vagy morális kérdések, tehát megjelenik a konkrét tudásanyag, Poincaré féle körmodell, logikai kérdések. Ez van megfűszerezve egy érzelmi töltettel. Nyilván ezek a témák nem így sarkosan, silósan vannak leválasztva egymástól, hanem ezek keverednek, de szerintem ez egy ilyen 3 pillér, amin áll az egész történet. Szerintem nagyon jól kifejti, hogy milyen is egyetemre járni annak, aki ezzel tényleg komolyan szeretne foglalkozni, és komolyan veszi, és nem csak bulizni van ott, hanem erre építi fel a karrierjét, és szeretne ezzel előre haladni. Ugye már többször felmerült ez az elemző gondolkodásmód, hogy csendben megfigyeled, hogy mi történik, és talán ehhez tudnám kapcsolni az egyik idézetet. Nyilvánvaló, hogy mások nem ilyen szorongásban élik a hétköznapjaikat. Nem építenek apró részletekre egész fellegvárakat. Mások, ha botlanak egyet, akkor csak megrázzák a fejüket, és már mennek is tovább, mintha mi sem történt volna. Ó, hogy irigyelte a könnyedségüket. Mert hát ugye az elemzés, a folytonos elemzés, az a folytonos gondolkodás, és már a túlgondolásba esel át, és nekem ez a szorongás, amikor nagyon túlpörgeted már a gondolataidat, ez tök jól megjelenik többek között ebben az idézetben is. Akkor az is megjelenik, hogy az intellektualitás, a tudás, az mennyire vonzó is tud lenni. Van egy jelenet, ahol éppen azt fejtegeti az írónő, hogy mennyire vonzó is tud lenni az, amikor valaki teljesen lelkesülve keresi a problémára a választ, a megoldást, és hogy
Nyilván nem az őrület határán van, vagy nem erről van szó, hogy valaki nem tudom, megszállott, hanem egyszerűen csak van egy kérdés, ami igazán érdekli, és akkor addig megy utána, amíg választ nem talál rá. Lehet, hogy klisés, de imádom az életmetaforákat is, mint például ugye a hegymászás, az élet egy hegymászás, és van is egy ilyen jelenet a könyvben. Ez még nagyon az elején van, tehát abszolút úgy érzem, hogy ez nem számít spoilernek, de hogy már a pokolban járunk, és van főszereplőink előtt egy hegy. Alice arra jutott, hogy a perspektívával van gond. Azoknak a hegyeknek is hasonló hatása volt, ahol nevelkedett. A lépték miatt minden szédítővé vált. Ahogy az ember elérte a hegy tövét, és felszegte a fejét, hogy lássa a magasban a csúcsot, mintha eltűnt volna alóla a talaj. De aztán pillantása visszatért a földre, ahol állt, és már csak arra ügyelt, hogy egyik lábát emelje a másik után, majd azon vette észre magát, hogy felért a csúcsra. És az, hogy ez mennyire a valóság is tud lenni, mármint olyan szempontból, hogy tényleg a hegymászás során felnézel a hegy tetejére, te jó ég, hogy jutok oda, de aztán elkezded egyik lábat tenni a másik után, és felérsz. És nyilván ugye tényleg ez a legalapabb élet metafora, de annyira tetszik, szerintem annyira szépen van kifejtve. De megjelenik még az akadémiai rivalizálás, hogy ez hogyan hat az emberekre, hogyan hat a diákokra, és hogyan hat a tanárokra. A folytonos küzdelem, ugye erről is volt már szó korábban, illetve trigger warningként így kiemelném, hogy szuicid gondolatok is megjelennek a szereplőknek a fejében, ami szintén szerintem nagyon elgondolkodtató. És még egy idézetet emelnék ki, szintén oda-vissza kanyarodva, hogy folyton elemzel és gondolkodsz, és aki ilyen túlgondoló típus, az pontosan jól tudja, hogy egyszerűen nem tudod elcsitítani az agyadat. Tehát tényleg folyamatosan pörög és kattog, és van az, amikor túlpörög, és már túl sok, és szeretnéd, hogy nyugodt legyen, elcsendesüljön, de valahogy egyszerűen nem tudod, hogy mit tegyél, és ilyenkor kapcsol az egyik szereplő tévét, és ki is fejti, hogy miért. Nem szorították ki a rossz gondolatokat, de mindig az előtérben peregtek, színesen, teljes hangerővel. A stratégia azt kívánta, hogy tucatnyi egyéb inger is teljes hangerőn zúgjon, és így a hullámok kioltották egymást, és agyában a kakofónia olyan telített szintre ért, hogy az már majdnem csendnek érződött. Én ezzel abszolút egyet tudok érteni, én is tévére alszom el, meg tehát hogy a háttérzajként muszáj, hogy funkcionáljon, mert kell, hogy elnyomja ezt a folyamatos gondolkodást, tehát tényleg pontosan, amit itt ír is a szerző, abszolút tudtam ezzel én is rezonálni. Aztán nyilván van benne egy romantikus szál is, de ez abszolút a háttérbe marad, vagy hogy mondjam, tehát nem túlzó, nem túl sok, és ahhoz képest, hogy az írónő egy romantikus történetet szeretett volna írni, ahhoz képest nagyon nem erről van szó, tehát szerintem inkább erről a belső küzdelmekről, amit az ember megél, főleg akadémiai környezetben, a nők helyzete, tanulmányok, stb. Tehát, hogy szerintem inkább ez adja a magját az egésznek, és a romantika meg csak így megfűszerezi ezt az egész témát. Na és a rengeteg téma ellenére esküszöm, hogy tényleg nagyon olvasmányos ez a könyv. Nem azért haladtam vele lassabban, mert ne lett volna olvasmányos, abszolút élveztem. Inkább ugye az volt, hogy csomó mindennek utána néztem, de esküszöm, ezt a kutatómunkát is nagyon-nagyon élveztem. És ha eddig nem győztelek meg téged, hogy ez a könyv zseniális, akkor mondok még néhány dolgot. Ilyen fun fact-eket. Például, hogy van benne egy cica, akit Archimédésznek hívnak. Zseniális. Nagyon aranyosnak tartottam, hogy Alice szintén nagyon tanult, csak úgy, mint Kuang, és ugye ő is a nyelvészet irányába ment el, és több idegen nyelvet is megtanult, de Alice többek között magyarul is. És annyira kedves volt ezt olvasni, főleg úgy, hogy mostanában egyre többet tapasztalom azt, hogy nagyon sokan szidják a magyar fordításokat, nyilván nem mindegyik kiemelkedő, én ezt aláírom, csak tényleg ilyenkor így elgondolkodtató, hogy mi mennyire menekülünk a magyar nyelvtől, és jaj, angolul olvasok, mert az úgy jobb, bizonyos helyzetekben persze, de hogy közben azért csak szép a nyelvünk, és hogy egy könyvbe valaki ezt így beleírta, hogy megtanult magyarul a szereplő, szerintem ez nagyon aranyos volt. Random fun fact,
A Mágháborúban is volt, azt hiszem, erről szó, de ebben a könyvben is előjön. Szerintem Kuang az egyetlen szerző, aki a biológiai szükségletekről is ír, értem ez alatt a vécézést. Szerintem halál vicces, én tökre imádom, hogy ő ilyenekről is beszél, és hogy nincs túl sok belőle, tehát hogy tényleg csak egyszer berakja, hogy egyébként erről is van szó. Szerintem ez szintén humoros, és ha már humor, egyébként a könyvben sok a humor és sok az irónia is. Vannak benne azért nyomasztó témák, de szerintem tökéletesen balanszolta ezt az írónő, hogy ne érezd magad nagyon elnyomva, inkább gondolkodj el ezeken a kérdéseken te is, fogalmazd meg a saját véleményedet, akár beszélgess valakivel erről, de közben meg tényleg ott a humorfaktor az ugyanúgy megvolt. És még egy infót megosztanék, a könyv végén szerepelnek ábrák. Na most ezek a megértést olvasás közben segíthetik, de szerintem sokat el is spoilereznek belőle. Rátok bízom, hogy döntötök. Én néztem mellé, olyan szempontból engem most nem zavar, de tudtam jól, hogy mi fog jönni, mert az ábráról már leolvasható volt. Na és akkor átnyargalva a spoileres szekcióra néhány egyéb info, amit inkább úgy gondoltam, hogy itt osztanék meg. Főleg a könyv kimenetele kapcsán. Az egyik interjúban mondta azt Kuang, hogy ugye a katábaszis a könyv címe, de hogy lehetne anábaszis is, ami a hős felemelkedését jelenti. Legalábbis ő így fordította az interjúban, ezt a fordítást én nem találtam így meg, de körülbelül ezt jelentheti, és hogy egyébként ez egy találóbb cím lenne, de valószínűleg el is spoilerezni a történet végét. És ami a végét illeti, nekem voltak fenntartásaim, hogy mennyire lesz ennek kedves vége, mert igen, szóval nem akarom más könyvét leszpoilerezni, de voltak fenntartásaim, hogy hogyan is megyünk tovább, de hál' Isten pozitív lett a végkicsengés, én ennek nagyon-nagyon örülök. Szintén nagyon elgondolkodtató kérdés szerintem, ahogy a könyv indul, ugye, hogy a pokolba bekerüljenek, a hátralévő életük feléről le kell mondani. És a két főszereplő ugye lemond erről, tehát megteszik ezt, de hogy te ezt megtennéd? Mi az, amiért megtennéd? Megéri egyébként? Szerintem ez is annyira tényleg egy ilyen jó beszélgetésindító, meg elgondolkodtató mondat volt. Szintén az egyik interjújában mondta az írónő, hogy amikor megkérdezték tőle, hogy az első körök miért hasonlítanak annyira Cambridge-re, akkor mondta, hogy egyébként nagyon sok ilyen pokol leírásban a poklot egyfajta tükörként írják le, tehát ezért hozta be egyrészről, másrészről nyilván ugye a saját traumáit hozta be, tehát hogy az első fél évük az egyetemen az tényleg egy ilyen traumatikus élmény volt, tehát mint ha a pokolba szálltak volna alá ők is, így élte meg, tehát ezért is hozta be. Szerintem az is nagyon jól be volt mutatva, hogy a K+F szektor mennyire alulfinanszírozott, alultámogatott, és hogy tényleg csak azok vállalkoznak erre a szakmára és karrierre, akik elhivatottak, tehát akik tényleg abszolút pénz és minden nélkül is ezeket nem figyelembe véve ezt a szakmát választják, mert annyira elhivatottak a kutatásuk iránt. Ugye a könyv egy pontján kiderül, hogy Alice-re tetováltatok egy pentagrammát, és emiatt ugye semmit nem felejt el, és egy szinten ez tök hasznos akadémiai közegben, hogy megtanul dolgokat és képtelen elfelejteni, de a való életben, tehát ugye vannak dolgok, amiket az agyad a te érdekedben is inkább felülír és kitöröl és elfelejt. Szóval ez is egy ilyen érdekes kérdés volt, hogy vajon jól járt ezzel Alice, tényleg tök jó, hogy semmit nem felejt el, vagy inkább egy átok ez. Szintén nagyon érdekes volt Grimis és Alice kapcsolata, ez a tanárdiák viszony. Erre utaltam a videó elején, hogy ugye a professzor, egy tekintély személy figyelmet szentelt Alice-nek, és emiatt ő elkezdte valahogy máshogy érezni magát. Belekerült ez az intimitás rész is, ez is érdekes volt, hogy Alice hogy érzi magát ebben az egészben, hogy akarja, de nem akarja, de akarja, de nem kéne, de valami, és hogy végül is az utolsó percben döntött úgy, hogy ő ezt nem szeretné. És szerintem ez is
baromi fontos, hogy van jogod meggondolni magad. Van jogod meggondolni magad. Iszonyatosan fontos. Tehát csak azért, mert tegnap akartál valamit, ma már mondhatsz nemet. Szerintem ez annyira szépen benne van a könyvben, és ugye ott van az a rész is, hogy viszont ha így történnek a dolgok, akkor azt a másik oldal azt nem szokta ilyen könnyen venni, és aztán itt jön be az, hogy a tekintély személy elveszi a figyelmét akkor rólad, és kvázi ezzel büntet. És mivel tudjuk, hogy itt ez az intimitás van a háttérben, hogy végül is ezért vette el a figyelmet róla, tőle a professzor, ezért Alice is ugye elkezd magában billegni, hogy lehet, hogy rosszul döntött, hogy nem így kellett volna. Szerintem, tehát, hogy ez a téma, ez annyira szépen és jól van kifejtve, nekem nagyon-nagyon tetszett ez a rész is. Aztán ugye, ami ilyen örökös téma, ez a rivalizálás, és ugye Petert úgy ismerjük meg, hogy neki minden egyből megy, soha nem tanul, nem túlórázik, sőt, csomószor elkésik meg, úgy tűnik, mintha félváról venni az egészet, és ennek ellenére is kimagaslóan teljesít, és folyamatosan jobbnál jobb eredményeket ér el, de ugye aztán megtudjuk, hogy ez csak a felszín, és hogy egyébként mekkora küzdelmeken megy keresztül. Nekem ez a rész is nagyon tetszett, azt meg külön kiemelném, hogy ugye kiderül, hogy cöliákiás, tejérzékeny, Crohn-beteg, stb., és én is ételallergiával küzdök, szóval teljesen tudtam ezzel azonosulni, és tényleg ez, hogy kinek milyen küzdelmei vannak. Ugye aztán látunk egy picit Peter szemszögéből is, hogy ő hogy látja Alice-t, és valamennyire ő is így gondolta, hogy Alice-nek milyen könnyű, őt mennyire szereti a professzor, bla bla bla, és hogy neki nincsenek így problémái, és szintén van egy idézet a könyvben, ami szerintem ezt annyira jól leírja. Egészen mostanáig mindketten fuldokoltak, és azt gondolták, hogy a másik kárörvendően méregeti őt a partról. De aztán ugye megtudjuk, hogy ez csak a felszín. Ugye már az előbb említettem, hogy a szorongás, meg a szuicid gondolatok is megjelennek, és nekem nagyon tetszett, hogy aztán ez hogy fordult át, hogy fordította át az írónő, hogy vannak nehézségek, de van kiút, és van értelme. Szerintem tényleg ez zseniálisan van benne a könyvben. 2 idézetet hoztam még így a végére ezzel kapcsolatosan. Az egyik így szól. Alice Lowe-nak hívnak. Néha nagyon okos vagyok, bár a legtöbbször inkább nem. Néha jó ember voltam, néha meg rossz. Előbb vagy utóbb meg fogok halni. De még mielőtt meghalnék, azon fogok igyekezni, méghozzá minden erőmből, hogy legyen értelme. Ergo lesz valamilyen kiút, és én meg fogom találni. Muszáj. Szóval összegezve ez volt a Katavasis. Én imádtam, egyszerűen zseniális, lenyűgöző, annyira összetett és komplex, de ugyanakkor olvasmányos, érthető, humoros, edukatív, elgondolkodtató, tényleg, tehát egyszerűen az évem kedvence lett, ezt lehet, hogy egy párszor már mondtam, de ez tényleg egy annyira különleges olvasmányélmény volt, hogy egyébként kicsit el is rontotta azóta a többi olvasmányomat, mármint olyan szempontból, hogy nagyon keresek ehhez hasonlót. A Bábel már itt van a polcomon egyébként, de azzal még így spórolok, már tudom, hogy nagyjából ehhez hasonló, legalábbis aki olvasta mindkettőt, az szokta mondani, hogy inkább arra hajaz, és van is valamennyi átfedés a kettő között. Én tényleg leborulok az írónő tudása előtt, zseniális, én nagyon iszonyatosan élveztem azt a sok tudást, amivel gazdagodtam. Rengeteg kérdést írtam fel, ami tényleg egyszerűen ilyen beszélgetésindító kérdés lehet, hogy ti egyébként mit gondoltok ezekről. Nagyon tetszett a humora, az érzelmi részt is, én tudtam benne értékelni, nekem kellett bele, és szerintem nem túl sok pont elég. Szóval, ha ezek a témák téged érdekelnek, akkor én nagy szeretettel ajánlom és javaslom neked ezt a könyvet. Szerintem zseniális volt, imádtam, még lehet, hogy 6000-szer elmondom, de tényleg nagyon jó. Ha ti esetleg olvastátok már, akkor írjátok le, hogy mi a véleményetek róla. Köszönöm, hogy itt voltatok, sziasztok!